Gmail.com. Amikor engem megkérdeznek, hogy véleményem szerint hogy van ez, vagy hogy van az, én mindig egy sajátos műfajhoz fordulok magyarázatért, egy olyan műfajhoz, amelyben több év kollektív bölcsessége rakodott már le, de ugyanakkor tömör, mondhatnám aforisztikusan rövid, de ugyanakkor világos, könnyen érthető, sőt, ilyen képi megjelenítő ereje is van. Egy szóval olyasmi, mint a folklór. Hát gondolom, önök már tudják, mi ez a sajátos műfaj, ez a sajátos pesti folklór, úgy van a pesti vicc. Sokszor egy-egy kérdésre, problémára kitűnő magyarázat adható egy-egy jól megválasztott viccel. Ha megengedik, én most megpróbálnám alátámasztani itt az általam előadottakat. Nos, nagyon sokan kérdezték tőlem, kifogásolták, hogy lehet az, hogy a legnagyobb jóindulat ellenére sem értjük meg igazán egymást. Hogy lehet ez? Hát kérem, a különleges telefon tudakozónál csöng a telefon. Fölveszik egy hang. Háló, különleges tudakozó? Igen. Hány óra van, kérem szép? Este 11. Köszönöm, és mikor nyit a Moszkva téri Csemege áruház? Reggel 7-kor. Köszönöm, kérem. Idő múltán csöng ugyanaz a telefon, ugyanaz a hang. Háló, különleges tudakozó? Igen. Hány óra van, kérem szép? Éjfél van. Mikor nyit a Moszkva téri Csemege áruház? Reggel 7-kor, köszönöm, kérem. Idő után újra csöng a telefon. Háló, különleges, az. Éjfél után 1 óra van. Milliószor megmondtuk magának, hogy reggel 7-kor bemehet. Állj, én külön szeretnék. Hozhatok? Egy pohár friss vizet. Egy pohár. Tiszta vizet? Hát tőled be is piszkolhatja. Hozom, kérem. Maga egy nagyon derék, rendes, becsületes ember mondja, dohányzik? Hát igen. Akkor adjon egy szerint. Nincs. Dohányzik és nincs egyetlen szál cigije? Hát, na, szeretem az ilyet. Hozom. Két kávét? Igenis. Alászolgálja, Kakas úr. De jó, hogy látom. Jó napot, Szikli úr. Jó napot, szabad ez a hely? Nem. Köszönöm szépen. Igen, miért utál maga engem ennyi? Még kérdi, kiforgatott a teljes vagyonomból és csúnyán becsapott. Na jó, hát miért hagyta magát? Miért? Már azt hittem, hogy egy új emberrel van dolgom. De mondja, miért kellett még kicsalni tőlem az összes ruhámat, órámat? Csak ezeket a bádog gyűrűket hagyta meg, hát nem volt magának elég a pénzem? Nézze, Kakas, a pénz egyedül nem volt ott. Ugye, van magának valami állása? Volt. 2 hete, hogy kiléptem, a műtrágyagyárban voltam üzletkötő. Tényleg? És miért lépett ki? Hát már természetben kaptam a fizetést. Köszönjük szépen. Nézze, Kakas, én tulajdonképpen azért vagyok itt, hogy kárpótolja magát. Mondja, akar keresni 100 pengőt? Még van szíve ugratni? Én nem ugratom magát, maga elmegy holnap helyettem a bíróságra, és kap tőlem 100 pengőt. Na, megye maga csirkefogás, csak nem képzeli, hogy ülök maga helyett 6 hónapot. Ugye, nem ülésről van szó, ez egy bagatell dolog. Nézze, én már 2-szer meg voltam idézve, tudja? És ha holnap nem megyek el, akkor engem elővezet. De hát meg miért nem megy el maga? Nézze, Kakas, nem tudok elmenni, ugyanis 11-re szól az idézésem, és nekem 11 órakor lesz az esküvő. Esküvő, gratulálok. És ki a boldogtalan mennyasszony? Remek parti. 50 000 kapok készpénzben és egy tehermentes sarokházat. Remélem a nő is tehermentes. És kikérem magamnak. Na, csak ha valami baj a mennyasszonyának, ha ilyen vagyonnal magához adják. Becsület. Szavamra mondom maga, semmi baja nincs. Na, de Cikli úr. Jó, hát nézzel, pupos. Kicsit pupos, de azok is semmi. Cikli. Jó, sánt, kicsit sánt. Olyan nagy baj ez? Hát igaz, hozom, hogy még mindig több, mint a testi hibák. Na, mi van még? Boncs. Egy kicsit boncsra. De kifejezetten jól áll neki. Fogadjunk a gyerekre is. Hát ezt aztán kikérem magamnak, kérem. Kettő. De most nem ez a fontos. Elmegy helyettem
holnap a bíróságra, vagy nem megyek. Nézze, nekem volna egy ötletem. Adjon nekem 200 pengőt, és menjen el maga a bíróságra, én meg elmegyek az esküvőre. Nem jó, Kakas, nem jó. Nézze, hogyha az apósom rájön a dologra, visszamegy a párti. Miért? Hát milyen ügye van a bíróságon? Apasági kereset. Na viszont látni. Hova megy? Hát maga megőrült, hát csak nem képzeli, hogy az a apakeresőnő a bíróságon elhiszi nekem, hogy így megváltoztam. Ne viccelj, az illető hölgy nem is ismer engem. Egy személyvonaton történt a dolog, egy alagútba bementem a nőhöz a kupéba, mire vége lett az alagútnak, én már egy másik kupéban voltam. Érdekel. Akkor honnan tudja az a nő, hogy maga a tettes? Sajnos nála hagytam a zsebkendőmet. Bele volt hímezve, Cvikli Jenő, Rákóczi út 3, első emelet 7. Maga megőrült, hát hogy lehet egy név és címjegyzékbe orrot fújni? Volt nekem egy hímző barátom, tudja? Tőle kaptam ajándékba karácsonyra. És miért nem hímzett bele egy karácsonyfát szaloncukorral? Na jó, elmegy. Na jó, egyefene elmegyek, adja ide a 100 pengőt, az idézőlevelet, meg valamilyen személyi iratot. Jó, tessék, itt a 100 pengő, itt vannak az iratok. Igen. Ajjaj, baj van. Furcsa 100 pengő. De miért? Nem mehetek el. Miért? Hát képzelj el, ugyanehhez a bíróhoz vagyok beidézve, 11:30-re előállítás terhemeletel kell menni. Fél 12-re? Hát az jó! Hát fél 12-kor én már ráérek, majd elmegyek maga helyett. Magának micsoda esze van? Ezt a mázli ez a csere. Na nézd, akkor itt van az én idézőlevelem és a személyi irataim. Jó. Hát tulajdonképpen milyen ügye van magának? Ügyesen magatel. Leugrottam a villamos. Hát az semmi. Hát akkor én fél 12-kor ott vagyok, az esküvő után rögtön átugrom. Jó? Hát akkor a viszontlátás. De aztán nehogy hamisan esküdjön. A bíróság előtt? Dehogy, az oltár. De. Viszont. Parancsoljon a számla. Következik Stux Gizella apasági keresete Cvikli Jenő ellen. Szólítsam meg Stux Gizellát. Stux Gizella! Mint Stux Gizella ügyvédje átnyújtom a meghatalmazást. Rendben van. Én ezt nem élem túl. Ma kisasszony, ne tessék mindjárt sírni, hát mással is történt már ilyen baleset. Kérem szépen tetszik tudni, az a nagyon borzasztó, hogy én nem is ismerem a gyermekem apját. Na, mindjárt látni fogja azt a finom alakot. Szólítsam be az alperes Cvikli Jenő, hosszú és rövid áru utazó. Cvikli Jenő, Alá szolgálja. Cvikli Jenő? Igen. Jaj, de kedves, hogy így megismer. Kétszeri felszólítása sem jelent meg. 80 pengő pénzbírsággal sújtom. Nem fizetés esetén 10 napi elzárás. Az 8 pengő napot, hát kérem, ez nem drága. És bíró úr, ebben benne van a teljes panzió? Szabadra, nem drága, kérem, én nyáron Siófokra akartam menni, de akkor inkább ide jövök. És azt mondja nekem, hogy jegyezzem elő nekem egy apartmant július 15-től. Mondja kérem, miért nincs ez az épület vízparton? Nyáron sokkal jobban mennek. Viccelődjünk, ez nem kaszinó, hanem bíróság. Szóval maga azt szeretné, ha elengednénk a 80 pengőt. Hát igen, meg ha lehet, hogy némi készpénz. Na üljön le. Kérem, az a dolog az úgy történt. Kérem, én magával nem beszélek, én a felperest képviselem. Nézd, hogy herceg. Gyermekem apja és meg se ismer. Az alagút hölgy, na nézd csak. Sok szépet hallottam már magáról. Most miért sír? Már tudja, hogy elveszíti a pert? Jaj, hát nem ismer meg. Édesem, sötétben minden tehén fekete. Cvikli Jenő, Tessék, drága bíró úr. elveszük az adatokat, hol született? Budapesten. Itt az áll, hogy Gyöngyösön. Jó, persze, bocsánat, báró úr. Bíró vagyok. Gratulálok. Szóval, hogy tetszik tudni, hogy született, de olyan húli volt, kireméje a városon, már nem is emlékszem. Képzelj el, folyton ki meg beszaladgáltak, de tudja, milyen helyes voltam? Hány éves? 42. Itt az áll, hogy 47. Na hát, a Cvikli ilyen öreg. Miért mondja, hogy 42, mikor 47? Tetszik tudni, én 5 éves koromtól számítom, mert akkor tanultam az összeállítást. Azzal van vádolva, hogy a vonaton viszonyt kezdett Stux Gizella hajadonnal, melynek következményeként Stux Gizellának gyermeke született.
Elismeri az apasági kereset jogosságát? Tagadom. Tagadja. Nyomorult, na de kérem, hol vagyunk? Alagútban? Csak hogy nálunk van a bizonyíték, ami véletlenül ott maradt a fülkéme, amiben be van hímezve a teljes címe és neve. Aha. Perperes, Stux Gizella következik. Kérem, adja elő a vágyait. Menjen a helyére. Hajó. Kérem szépen, én magam sem tudom, hogy hogyan történt. Én ültem a személyvonaton, aztán jött az alagút, aztán jött ez az ember, aztán 7 hónapra rájött a gyerek. A személyvonat eset után 7 hónapra. Hát gyorsított személy volt. Strictly Jenő elismeri a vádakat? Dehogy ismerem, és különben is, hogyha a bíró engem jobban ismerni, hát föl nem tételezne rólam ilyesmit. A vádat fenntartom, ugyanis a gyermek megtévesztésig hasonlít a vádlottra. Szegény gyerek. Kérem a bíró urat, hogy a vádlottat marasztalja el bűnügyben. Igen, menjen a helyére. Őszintén szólva még nem tudok dönteni, mert ilyen alagút esetre nálam még nem volt precedens. Kisasszony, hozza nekem ide a legújabb gyermektartási aktákat az irattárból. A legújabb gyermektartási aktákat, de siessen, hát ha találunk valamit. Tudja, hogy maga egészen csinos? Tudom. Honnan? Most mi? Milyen jó lába is van. Mondja, mikor utazunk legközelebb? Nem utazom. Minek ahhoz alagút? Ugye jó lesz nekünk a szállodban is. Nézik a precedens. Na, nézzük, Stux Gizella, apasági keresete Borgula Otto, már minden színhely, Bona. Nem is rossz. Tessék, Stux Gizella, apasági keresete Kelemen Károly ellen, hajón elkövetett merénylet, ez egyre szebb lesz. Hát itt vagyunk, a kis utazó, ugye? Hát olyat már hallottam, hogy valaki textilben utazik, na de apában? Bocsánat, kérek, de nekem máshol egy fontos tárgyaláson kezdődik. Na, itt van. Stux Gizella, apasági keresettek Tokodi Elek ellen színhely, autó. Hajó, magam, autó. Mondja, repülőgépen még nem volt? Még nem. De hogy elnézem a helyzetemet, nem sokára repülni fogok. Természetesen a tárgyalást ezennel berekeztem. Elmehet. Nagyon köszönöm, drága bíró úr. Pábírókám. Ki következik? Kakas Lajos, hivatalból üldözendő zsettolvajlás, váltóhamisítás és súlyos testi sértés egyesített bűnügye. Bocsánatot kérek, de nagyon érdekes tárgyalásnak ígérkezik ez, bíró úr, kérem, bent maradhatnék meghallgatni? Már milyen korrekt a bíró úr, köszönöm. Tanúkihallgatások lefolytatva, az anyag tárgyalásra kész. Kérem a Kakas Lajos ügy idézetjeit. Igenis értettem. Kakas Lajos ügy! Kakas Lajos ügy! Kakas Lajos nincs itt, na csak ne jöjjön el, majd úgy lecsukatom, hogy megemlegeti. Hosszan tartson egy esküvő. Hát én ennyi idő alatt már rég el is váltam volna. Alá szolgálja, bíró úr! Alá szolgálja! Kakas Lajos? Maga a cvikliké. Ja, igen. Megőrült, minek ide a virág? Itt valami kell, nem szagolni. Én ezt a bíró úrnak hoztam, és a kisasszonynak. Helyettem kis virág, így vallom. Kis virág. Közlegyen! Elveszem a kedvét a tréfálkozástól, üljön le. Bíró úr, ha megtenné, hogy egy kicsit sietne, ugyanis engem lent vár a lakodalmi menet. Üljön le. Hogy nem? Kérem. Mondja, Kakas úr, hogy végződött a tárgyalás? Fölmentették. Hála Istennek, nekem olyan jó kedvem van. Nem sokáig. Milyen furcsa ilyen esküvő. Tegnap még szabad ember voltam, és máma fucs a szabadságodnak. Na, hogy futs. Még máma elutazunk Nászútól. Nápoly, Velence, Firenze, Róma. Én valahogy nem szeretek sokáig egy helyben ülni. Majd beleszokj. Megkezdjük Kakas Lajos zsettolvajlási ügyének tárgyalását. Megkezdjük a zsettolvajlási ügy tárgyalását.
Menjen már, hát ez maga, Ne Cviklikém. vicceljen már, zsepptolvajlás? Igen. Hogy? Tegnap maga azt mondta nekem, hogy leugrott a villamosról. Na igen, de egy pénztárcával ugrottam le. A tanúvallomások ön ellen szólnak. Mit hoz fel védelmére? Kérem, én az apósomat hozom fel, ugyanis nekem mennem kell. Engem lent vár a menet. Feleljen tisztességesen. Szóval, beismeri a bűnösségét? Dehogy ismerem. Megállj, kakas. Figyelmeztetem, csak is a tiszta igazat vallja, mert később meg fogom esketni. Hogy ezt a szerencsétlen máma hányszor eskedik? Jó, tessék elengedni, engem lent vár a menet. Szembesíteni fogom a tanúval. Logodi Dezsőt kéretem. Ajjaj, Maga mit csinálod? elveszítettem otthon a manzsetta gombomat. Otthon veszti el, és itt keresi? Hát itt világosabb van. Jó napot kívánok! Logodi Dezső vagyok. Pardon. Logodi úr, felismeri ebben az emberben azt, aki a pénztárcáját kilopta? Mennyire kérem? Ez volt! Nem abban, ebben. Pardon. Igen, kérem, halványan emlékszem rá. Micsoda? Rám emlékszik halványan? Igen, akkor olyan úgy halványabb volt. Kérem, és nagyon meg volt ijedve. Mi? Fölismerték a Cviklit? Az más. Na ne, tessék engem hazaengedni, engem vár a feleségem a kocsiban. Nézze, ha 47 évig várhatott magára, akkor ez a néhány perc már igazán nem számít. Szóval Logodi úr felismeri a tettes. Igen, pardon. Igen, kérem, ez volt az. Felismeri! Igen, kérem, úgy futólag. Futólag! Ő futott, én meg utána. Elmehet! Nagyon szépen köszönöm mindenki. Pardon. Vigyek innen! Tessék? Nem. Ja, Tessék. igen. Igen, köszönöm. Köszönöm. Pardon, bíró, elnézést. Ő volt az. Következik Kakas Lajos váltó hamisítási ügye. Micsoda? Váltó hamisít? Mi ez, kakas? Már megbántam. Mivel a rendőrséget mindent töredelmesen bevallott, ebben az ügyben azonnali ítéletet hozom. Hogy ugye én bevallottam a rendőrségen a hamisítást? Ide van csatolva a részletes jelentés, az beismerő vallomás, igen? Na, Mondja azt, hogy megverték a rendőrség. Az jó lesz? Jó van. Kérem, engem megvertek a rendőrségen. Jó, ezt már ismerjük. A rendőrség megrágalmazásáért külön 6 hónapot kap. Miket súg maga nekem, kakas? Ez speciál neked mindig bejön, de hát ez egy raklis bíró. Kérem, engem len vár a friss feleségem. És felesége eláll az jó sokáig, hűvös idő van. Következik a súlyos testi sértéssel vádolt Kakas Lajos bűnügye. Súlyos lett is sértés. Bizony. Bíró, na, nekem ebből elég volt, jöjjön, bíró kérem. Én bevallom, nem is én vagyok a kakas, hanem ez a jó firmai. Mi maga megőrült? Nincs magánál félrebeszél, mert különben is kérem, ez egy morál insanitész. Igen. Nekem itt vannak a személyi irataim, tessék. Jó, tessék pillanat. Kakas Lajos maga azzal van vádolva, hogy a Terminus kávéházba biliárdparti közben úgy vágta fejbe a dákójával Sós Bélát, hogy az utána 2 hétig nem tért magára. Hát a bíró, én nem is tudok biliárdozni. Na, el is vesztette azt a partit. Ezt maga honnan tudja? Kérem, én véletlenül jelen voltam az eseménynél. Ne, az anyósomat már biztos megütött a guta. Na végre egy örömhír. Ha maga jelen volt, akkor mondja el, hogyan történt az eset, mint tanút fogom magát kihallgatni. Elmondom örömmel, Tessék, kedves halljuk. bíró, úgyis, mint objektív. Tessék. Kérem, az volt, hogy Kakas úr játszott egy 50-es partit a Sós úrral, igen. Ilyen nagyon szép gömbölyű elefántcsont golyókkal. Na, alig löktek 2, amikor Sós úr szokása szerint ellopott 2 golyót. Most 3 golyó esetében ugye aránylag könnyű észrevenni, hogy 2 hiányzik. Ekkor Kakas úr nagyon szelíden azt mondta, hogy tegye vissza a golyókat, mert ellenkező esetben kénytelen lesz a dákójával fejbeverni, és Sós nem tette vissza a golyókat. Kakas erre fejbe vágta a dákóját. Na, hát ez egy karakter. Kihirdetem az ítéletet, menjenek a helyükre.
A Magyar Királyi Független Bíróság és a Szent Korona nevében a zsebtolvajlással váltó hamisítással, továbbá súlyos testi sértéssel vádolt Kakas Lajost összbüntetésű 10 évi börtönbüntetésre ítélem, és elrendelem az ítélet azonnali végrehajtását. Az ítélet ellen fellebbezésnek helye nincs. 10 év! Hát mit tett maga velem? Vége a szabadságomnak! Látja, Cvikli? Ez az igazi Cvikli. Ha már mindenemet elvitte, gondoltam, vigye el ezt a 10 évet is. Mire én szabadulok, már rég elment a nászmenet. Kellett magának megnősülni.